estét kívánok, köszöntöm Önöket! A Sárvári Televízió Hírek 7-kor című szombatesti közéleti magazinműsorát látják, az elmúlt napok legfontosabb helyi történéseiről készített képes tudósításokkal, ajánlókkal és helyi vonatkozású sporthírekkel. Nézzük november 19-i adásunk képes tartalomjegyzékét. A Flex Sárvári üzemében elindították a világ legnagyobb PC gyártója, a Lenovo X86-os szervereinek gyártását. Pályaválasztó napot tartottak a Barabás György középiskolában, a Zalaegerszegi főiskola közreműködésével. Nyílt napra várták a szülőket és a 8. osztályosokat a Tinódi gimnáziumba és szakképzőiskolába. Ciklus értékelő sajtótájékoztatót tartott az önkormányzatban is képviselettel rendelkező hídegyesület. Évtizedek óta nem volt olyan hatalmas és ragyogó a hold, mint amilyennek november 14-én láthattuk. November 27-től december 23-áig kerül sor a hagyományos Sárvári Advent a Postatéren című rendezvénysorozatra. A téglagyári tavon rendezték meg a kuglizó Goldfish horgászversenyt. A TV2 televíziós csatorna Nagy vagy című játékos vetélkedőjén a Gárdonyi iskola képviseli városunkat. Vasi rangadón fogadta a Sárvárfürdő Kinizsi MB2-es női kézilabda csapata a Celdömölki VS-et. Több száz új munkahelyet teremt, az a több mint félmilliárd forintos beruházás, amelynek keretében a Flex Sárvári üzemében elindították a világ legnagyobb PC gyártója, a Lenovo X86-os szervereinek gyártását. A kapacitásbővítő fejlesztést Varga Mihály nemzetgazdasági miniszter avatta fel. A Flex, mint a Lenovo stratégiai partnere, immáron 7. évfordulóját ünnepli ez év decemberében, így a több évre visszanyúló együttműködésnek hála az üzem várhatóan 2016. decemberében fogja leszállítani a 6 milliómodik Lenovo asztali PC-t az EMEA régió, vagyis Európa, Közel-Kelet és Afrika térsége számára. Mondta Wilfredo Sottolongo, az EMEA adatközponti fejlesztésekért felelős csoport igazgatója. Lukács Anita, a Lenovo Magyarország ügyvezető igazgatója arról szólt, hogy a stratégiai partnerségnek köszönhetően pedig az idei évtől kezdve a Flex Sárvári üzeme gyártja a vállalat X86-os szervereit is. Egy nagyon nagy lépés ez a mi számunkra a Lenovo-nál. Az X86 alapú szerverek gyártása került Magyarországra és Sárvára, ebbe a dedikált Lenovo üzembe, a Flexhez. Ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag felfutó ütemben, de jövő év közepéig az összes szervert az EMEA régióba itt fogják Magyarországon gyártani. A legkisebb, legegyszerűbb szerverektől kezdve a csúcsmodellekig, az integrált rekkekig. Tehát egy nagyon-nagyon széles portfóliót, és nem csak a szervereket, hanem a hozzájuk tartozó szerver opciókat is. Tehát ez egy hatalmas bővülés jelenleg Magyarországnak. A kezdetekben 2009-től az asztali személyszámítógépet gyártottuk itt, a legegyszerűbb modelleket, és az évek során kibővült a grafikus munkállomásokkal, az all-in-one termékekkel, a tiny termékekkel, és most a komplett szerver portfóliókkal és opciókkal. Tehát ami igazán már hiányzik, az a notebook ebből a portfólióból. 500 fő foglalkoztatására került sor eddig, most ezzel a bővítéssel több mint 200 új munkahelyet sikerült teremteni, sőt, ha fölfut teljes egészében a gyártás, akkor lehet, hogy ez még egy pár száz fővel több is lesz, meg hát ha még sikerül új termékeket ide csábítanunk Magyarországra a cégtől. Ez azt is jelenti egyben, hogy persze a kapacitás olyan nagyon megnőtt, hogy az export, ami innen megy európai régióba, illetve az EMEA régióba, az is meg fog kétszereződni, tehát ez már a nemzet gazdaság számára is egy jelentős tétel lesz az IT szektorból, ugye egy kiemelt magas minőséget képviselő szektor Magyarországon is. Lang János, a Flex Magyarország alelnöke arról beszélt, hogy a több mint 4000 fő sárvári üzemben egyre nagyobb szerephez jut az automatizáció, amit nem csak a technológiai fejlődés, hanem a szűkös munkaerő kínálat is kikényszerít. Erre külön csoportot is létrehoztak, amelynek a feladata, hogy az emberi erőforrást minél inkább a nagyobb hozzáadott értékű feladatok felé lehessen terelni. Az elmúlt évek azok nagyon sikeresek voltak a Flexnél, hiszen ez a mai avató is arról szólt, hogy több mint 200 új munkahelyet teremtünk.
több mint 1,5 milliárd forintos beruházással, és hogyha csak Sárvárt nézem, akkor a Kunyógy, nagyon büszke vagyok arra, hogy az elmúlt egy évben több mint 1000 fővel tudtunk növekedni, így a Sárvári Ipari Parkunknak a létszáma az több mint 4000 fő simmáron. De ugyanúgy, hogyha Magyarországot tekintem, akkor továbbra is az egyik legmeghatározóbb munkáltatók vagyunk Magyarországon, de nem csak a munkáltatás létszámát figyelembe véve, hanem ugyanúgy az árbevétel tekintetében és a magyar gazdaságnak az egyik élovas vagyunk, több mint 10500 munkavállaló van a mai napon. Tehát én úgy gondolom, hogy egy nagyon meghatározó cég vagyunk a magyar gazdaság életében. Tavaly ünnepeltük a 20 éves évfordulónkat Sárváron. Nagyon fontosnak tartom, és nagyon jó együttműködésünk van, nem csak Sárváron, hanem minden egyes telephelyünkön, különben a helyi szervezetekkel, vagy a helyi önkormányzattal is. A héten úgy szintén találkoztam én az önkormányzati vezetőkkel, már csak azért is, mivel szeretnénk tovább bővülni. Tehát az egyik téma, amiről beszélgettünk, az pont az volt, hogy hogyan fogunk az elkövetkezendő években tovább haladni előre. A magyar gazdaság eredményei, fejlődési lehetőségei és a kormány támogató gazdaságpolitikája együtt teremtette meg azt a stabil alapot, amelyre a hazai és külföldi vállalkozások a saját sikereiket is építhetik. Hangsúlyozta Varga Mihály nemzetgazdasági miniszter a Lenovo és a Flex közös beruházásában megvalósult kapacitásbővítő fejlesztésének átadásakor. Programjainkban az IKT szektor egyike azoknak a perspektívikus ágazatoknak, amelyek a fejlődését kiemelten fontosnak tartjuk. 2015-ben ez az ágazat 400 ezer embernek biztosított munkát Magyarországon, és ebből 162 ezer informatikus állás jött létre, valósult meg. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon komoly arány. Ha ennyi ember dolgozik ebben az ágazatban, akkor nyilván, és ilyen fejlesztési programok vannak, érdemes ezt kiemelten kezelni. A szektor hozzájárulása a magyar bruttó hazai termékhez, a GDP-hez arányát tekintve a harmadik legmagasabb volt az Európai Unióban. Tehát azt gondolom, hogy egy jó pozíciót értünk el, a nemzetgazdaság teljes kivitéleiből 8,3%-ot adott az ágazat, ezt mindenképpen segítenünk kell és támogatnunk a jövőben is. Olyan intézkedéseket tervezünk, amelynek révén 3 év alatt ebben a szektorban az itt dolgozók száma mintegy 20 ezer fővel tud tovább növekedni. A szektor kibocsátása, hozzáadott érték termelése pedig egy 5%-os mértékben tud tovább növekedni. Ennek kívánjuk alárendelni azt a szakképzési rendszert, azt az oktatási rendszert, a duális szakképzés rendszerét, amelyben további szakemberek képzésére van szükség. Mi úgy számolunk, hogy a különböző multiplikátor hatásokat figyelembe véve, mintegy 50-60 ezer új munkahely létrejötte, valósulhat meg, és ezzel együtt pedig egy 200 milliárd forint értékű bruttó hazai termék növekedést tudunk elérni a 2016-2020 közötti időszakban. Az avatáson Kondora István polgármester és Márti Vadar alpolgármester is jelen volt. A város első embere szerint Sárvárnak különösen fontos, hogy ne csak idegenforgalmi szempontból legyen nemzetközileg ismert, de az ipara is a világ élvonalához tartozzon. Nyugodtan mondhatjuk azt, hogy a Lenovo és a Flex tekintetében Sárvár a technológiai váltásnak az élvonalában van, nem csak Magyarországon, hanem valószínűleg a világ élvonalában is van. Egyrészt a új technológiáknak megjelenése és ezeknek a nagysebességű váltása, amit követni kell mindenféle szinten, és nyilván egy olyan innováció van mögötte, amely megalapozza ezeket a termeléseket. Nem mellékesen 250 fővel növekedni fog a gyárnak a létszáma, és ahogy láttuk itt a üzemcsarnokon belül, ez egy magas termelési kultúra, amit látható, hiszen a robottechnika, az emberi erőforrásoknak az együttműködése, illetve nagyon magas technológiai minőség az, amely adja azt a fejlődési potenciált, amely egyébként nem, ebben a pillanatban nem befejeződött, hanem csak egy állomása volt. A Lenovo és a Flex közös beruházását Ák Péter országgyűlési képviselő is üdvözölte. 21. századi fejlesztés tudott megvalósulni itt Sárváron, mindez azt mutatja, hogy a 21. században is meg tudja találni a helyét a város. Ez egy óriási eredmény, és elmondhatjuk azt, hogy Sárvár továbbra is két lábon áll a földön. Az egyik lábát a város fejlődésének a turizmus adja, a másik pedig az ipari fejlődés, amely láthatunk, hogy új és új innovációkat tartalmaz. A mai fejlesztés Varga Mihálynak az ittéte azt gondolom megerősíti a várost abban, hogy jó úton halad, azonban még nagyon sok feladatot kell közösen elérnünk, és ezért tovább fog dolgozni a városért. Az ünnepi beszédeket követően a nemzeti színű szalag átvágása következett, majd a Lenovo gyártóegységét tekinthették meg a résztvevők.
Az X86-os szerverek gyártásának Kínából Magyarországra telepítése mellett szólt, hogy így fizikailag közelebb került az előállítás a felhasználókhoz, és összességében csökkennek a termelési költségek is. A Lenovo Magyarország távlati tervei között szerepel a notebookok gyártásának hazánkba telepítése is. A sárvári képviselőtestület november 24-én csütörtökön 16 órai kezdettel tartja soros ülését a Városháza nagytermében. Beszámoló hangzik el az önkormányzat 2016. háromnegyed évi gazdálkodásáról. Módosítják a 2016. évi költségvetésről szóló önkormányzati rendeletet és a vagyongazdálkodás szabályairól szóló rendeletet. Beszámolót fogadnak el a képviselők Sárvárváros környezeti állapotáról is. Az ülést élőben közvetíti a Sárvári Televízió. November 14-én délelőtt a környékbeli és a sárvári iskolák diákjai váltották egymást a Barabás iskola mellett parkoló kamionban. Pályaválasztó napot tartottak az intézményben az Alaegerszegi Főiskola közreműködésével. Második alkalommal látogatott Sárvárra a héten a Zalaegerszegi Főiskola mehatronikai képzésének pályaválasztó roadshow-ja. A kamion ez alkalommal is a Barabás iskola előtt parkolt a délelőtt folyamán. Megkönnyítendő a fiatalok pályaválasztását, a sárvári középiskola tavaly vette fel a kapcsolatot a Zalaegerszegi Technológiai Centrummal, mely örömmel vállalta a helyszíni kivonulást. Az együttműködés nem szakadt meg egyetlen alkalom után, idén folytatódott. Ők ugye több céggel kapcsolatban vannak, mint a duális képzésen keresztül. Ők nem csak egyszerűen gépészmérnököket, hanem mehatronikus mérnököket szeretnének képezni. És ennek keretén belül hozták el nekünk ezt a kamiont, amiben egy elektromos hajtású Forma 3000-es autó látható. Az érdeklődőknek megmutatják, hogy ezt a kocsit még egy összetört állapotba kapta meg a technológiai centrum, és ők építették újra az egész gépet. Kooperáltak itt a technológiai centrummal, több nagy céggel. A nap folyamán a környékbeli és a sárvári iskolák diákjai váltották egymást 15-20 perces ciklusokban a kamionban, illetve a mellé telepített információs sátornál. Az elektromos autó pilóta ülésébe többen próbálták belepréselni magukat, inkább kevesebb, mint több sikerrel. Előbbiek közé tartozott Kondora István polgármester is, aki sajnos nem tudta felvenni az ideális pozíciót. Ennek ellenére elégedettségének adott hangot a kezdeményezést illetően, mely tulajdonképpen az őszi sorozat egyik állapotása. Az elkövetkezendő néhány hétben mi is nagyobb hangsúlyt fektetünk a beiskolázásra, és a héten lesz a szombathelyi gépészmérnök duális képzésének egy roadshow-ja, amin megmutatják, hogy milyen lehetőségeik vannak a fiataloknak, illetve az iskolánknak egy nagyon fontos eseménye lesz a nyílt nap, ami 29-én, november 29-én és 30-án lesz, 29-én a szakgimnáziumoknak, 30-án pedig a szakközépiskolának. A rendezvények decemberben is folytatódnak. 6-án a sárvári 7. osztályos diákokat várják egy pályaválasztási napra, melynek keretében körülnézhetnek az iskolában, beletekinthetnek a gyakorlati képzésbe és üzemlátogatásra is sort kerítenek. November 15-én és 16-án nyílt napra várták a szülőket és a 8. osztályosokat a Tinódi Sebestyén Gimnázium és Idegenforgalmi, Vendéglátói és Szakképzőiskolába. A gimnáziumi és szakgimnáziumi képzések mellett a diák életet is bemutatták a leendő tanulóknak. A hagyományoknak megfelelően két nyílt napon kaptak tájékoztatást a szülők és a 8. osztályos tanulók a sárvári gimnázium képzéseiről. Az igazgatói tájékoztató után a diákok is bemutatták az iskolát kisfilmeken, prezentációkon. Az egykori diákok selfie üzenetben invitálták a 8-osokat az intézménybe tanulni. Ezen a két napon óralátogatásra is lehetőség volt.
Amikor iskolát választunk, akkor mindig fontos megnézni az objektív mutatókat. Általában az érettségi vizsgák eredményeit fontos megvizsgálni, hiszen ez adja az alapot a továbbtanuláshoz. Nagyon jók a továbbtanulási mutatók, hiszen a szülőt mindig az érdekli, hogy mi lesz a gyerekemből, ha ebbe az iskolába iratom be. Ha látja, hogy a tavaly végzett évfolyam melyik egyetemekre jutott tovább, milyen irányban folytatta tanulmányait, akkor megnyugszik azt tekintve, hogy az ő gyereke előtt is milyen út áll. Természetesen vannak nyelvvizsga eredmények, ami mindig érdekes a szülőknek is és nekünk is, hiszen az idegen nyelvoktatásra kiemelt figyelmet fordítunk. Két gimnáziumi osztályban főiskolai, egyetemi továbbtanulásra készítik fel a gyerekeket, a szakgimnáziumi osztályban a város idegenforgalmi fejlődését szolgálják, hiszen a vendéglátás idegenforgalmi szakmacsoportban 1998 óta folyik képzés az iskolában. Amióta a fürdő, az új fürdőt átadták, mindig van munkahely az itt végzett tinódisoknak a városban és a város környékén, és hát úgy tűnik, hogy sajnos annyira messze is mennek, hogy minden éven érdemes a képzéseket indítani, hogy a város munkaerőpiac igényeinek meg tudjunk felelni. El tudnak helyezkedni a diákjaink ezekkel a szakmákkal a városban, város környékén, és hát külföldre is sokan mennek. A felvételi tájékoztató tartalmazza a felvételi eljárás fontos dátumait, a felvételi vizsga pontszámításait is. A gimnáziumi osztályba mindenkinek felvételi vizsgát kell tenni. Szeretnénk azt, hogy igazságos rangsorok szülessenek, és a hozott pontok számításánál hát tényleg igazságosabb az, hogyha összehasonlítjuk a diákok tudását, és a különböző iskolából érkező gyerekeknél nem csak az érdemjegyeket vesszük figyelembe, hanem azt a konkrét teljesítményt, amit ennél a kompetencia alapú feladatlapnál meg tudunk mérni. A jövő évben induló gimnáziumi képzéseknél csupán annyi változás van, hogy általános gimnáziumi osztályt nem hirdettek, mert tudatos felkészítés folyik a főiskolákra, egyetemekre. Azért, mert a szakgimnáziumi képzés egy olyan jó lehetőséget ad a diákoknak, hogy aki szakmát szeretne tanulni már középiskolás korában, érdemesebb megkeresni azokat a lehetőségeket, amit a szakgimnázium nyújt. Hiszen most még a régebbi típusú szakközépiskolához hasonlóan az érettségi vizsga mellé szakképesítést is kapnak a diákok, és még utána jön a technikusi szintű végzettség. Tehát aki a turisztikai ágazatba jelentkezik hozzánk, a jövő tanévtől az érettségi vizsga mellé a szállodai recepciós szakképesítést is megkapja, egy év múlva pedig vagy idegenvezető, vagy turisztikai szervező értékesítő lehet. Aki a vendéglátóipar ágazatba jelentkezik, ő az érettségi vizsga mellé a pincér szakképesítést kapja meg, és egy év múlva pedig vendéglátás szervező lehet. Tehát érdemes most jól meggondolni a nyolcadikasoknak, hogy mit szeretnének, egy kicsit a további céljaikra előre tekinteni. Gimnáziumot azoknak érdemes választani, akik tovább tanulnak. Ha jól meg tudják választani a szakirányt nyolcadikas korukban, akkor nagyon érdemes szakgimnáziumi osztályt is választani, hiszen az érettségi vizsga mellé 5 év alatt két szakképesítést is szerezhetnek. Az iskoláról tájékozódni bármikor lehet személyesen az intézményben, de az iskola honlapján is nyomon lehet követni az eredményeket, az iskola életét. Már majdnem fél idejéhez érkezett az önkormányzati ciklus, ezért értékelő sajtótájékoztatót tartottak a Híd a Jövőnkért Egyesület tagjai. Szóltak Sárvár adóerő képességéről, a parkolás problémájáról és az útfelújításról. Németh Zsolt, a Hídegyesület elnöke szerint az állam adóerő képessége okán Sárvártól 100 milliókat von el, ugyanakkor fejlesztésekre nem osztja vissza a pénzt. Azt követeljük, hogy 2017-ben a kerékpárutakat generálisan el kell készíteni. Az nem megoldás, hogy azt mondjuk, hogy dolgozunk 4 évig, 5 évig, és az első 2-3 évben, idézőjelbe, de szinte nem történik semmi. Vagy ha igen, akkor az szó szerint csak a karbantartása legyen értékű, és jelentősebb, nagyívű fejlesztések pedig nem tudnak megvalósulni.
Tehát mindenképpen vannak olyan elemek, akár az utaknál, járdáknál, csapadékvízelvezetésnél, amelyeket 2017-től ütemesebben szeretnénk, hogyha realizálna a város, és természetesen ezért dolgoznának. Mi most azt gondoljuk, hogy nagyon sok jó dolog is persze történik ebben a városban. De rengeteg hiányosság van, és ez a rengeteg hiányosság ma azt jelenti, hogy sokan megtalálnak bennünket, és elmondják a különböző panaszaikat. Létrehoztunk egy olyan elektronikus felületet, amely felületen keresztül különböző programpontok alapján a városlakók elmondhatják mindazt, ami szép és jó, és természetesen mindazt, ami kevésbé ilyen. Szabó Rihárd, társadalmi kapcsolatokért felelős vezető, a parkolási gondokról beszélt a sajtótájékoztatón. Örvendetes az, hogy gondolunk arra az ötcsillagos városunkba, hogy nyáron, illetve a téli időszakban, ha jönnek a fürdőre a vendégek, ők meg tudjanak állni, közel ahhoz a helyhez, ahova ők szeretnének menni. De át kell gondolni azt a részét is a városunkban a parkolásnak. Például az ünnepek közelettével majd fogjuk látni, hogy a főtér környékén gyakorlatilag lehetetlen lesz a parkolás. Egymást fogják érinteni gyakorlatilag az autók, mindenki keresi a helyet, és ezért ez elég jelentős stresszt indukál az emberekbe. Nem feltétlenül biztos, hogy az ünnepek lebonyolításához ezzel is hozzá kellene járulni ilyen formán a városvezetésnek. Át kellene gondolni azt is, hogy amikor reggel visszük a gyermeket az iskolában, akkor az iskolák környékén milyen gondot, problémát jelent a parkolás. Át kellene gondolni azt, hogy halottak napján minden szentekkor a temetők környékén milyen gondot jelent a parkolás, és át kellene gondolni azt, hogy a szűkebb utcákban milyen gondot jelent a parkolás. Szele Balázs, a Hídegyesület alelnöke, elégedetlenségének adott hangot a sárvári utcák felújításával kapcsolatban. Azt nem tudjuk elfogadni, hogy jelentős felújítások csak 4-5 évente a választásokhoz köthetően vannak. A választásokon kívül időszakban ott meg nagyon kevés a felújítás. Azt nem tudjuk elfogadni, hogy a foltokat foltozzák. Sárvárok, egy ötcsillagosnak mondott városnak az lenne az érdeke, hogy évente legalább 200-250 millió forintot tudjanak fordítani az utak, járdák felújításra és a csapadék elvezetésre. A Híd a Jövőnkért Egyesület tagjai szerint fontos lenne, hogy a ciklus végére megépüljön az új multifunkcionális sportcsarnok, mert nagyon nagy igény lenne rá a városban. Évtizedek óta nem volt olyan hatalmas és ragyogó a hold, mint amilyennek november 14-én láthattuk. Szuperholdnak hívják azt az izgalmas csillagászati jelenséget, amelyben gyönyörködhettünk. Az átlagos teli holdnál 14%-kal nagyobbnak és 30%-kal fényesebbnek látszott az égi káprázat. Utoljára 1948-ban volt ilyen közel egymáshoz a Föld és a Hold. A következő alkalomra viszont nem kell majd ilyen sokat várni, 2034. novemberében megismétlődik a jelenség. A hold ellipszis pályán kering a Föld körül. Amikor úgynevezett földközelpontba kerül, akkor 48.280 km-rel közelebb van a bolygónkhoz, mint a pálya legtávolabbi pontján. Ha ez a földközelpont egybeesik a telihold fázissal, akkor beszélünk szuperholdról, hivatalos nevén földközeli teliholdról. Szuperhold jelenség átlagosan minden 14. hónapban előfordul, de sokszor nem lehet észrevenni a rossz látási viszonyok miatt, vagy azért, mert a méretét nem lehet mihez viszonyítani az égbolton. Magyarországról november 14-én éjszaka több ezren figyelték az égen felbukkanó szuperholdat. November 27-től december 23-áig kerül sor a hagyományos sárvári advent a Postatéren című rendezvénysorozatra. A tavalyi évhez hasonlóan vasárnaponként ünnepi műsor is lesz gyertyagyújtással, de a december sztárfellépőkben és karácsonyi koncertekben, gyermekműsorokban is bővelkedik majd. Csütörtökön kikerültek a Postatérre a faházak, amelyeket girlandokkal, fényfüzérekkel díszítettek fel. A tér az adventi hetekre fényárban úszik, majd így szép helyszíne lesz idén is az ünnepi műsoroknak. A fény a megvilágosodás ünnepét városunk valóságos fénnyel köszönti, hisz advent első vasárnapjára a város terei, utcái ünnepi fényben ragyognak. Az elkövetkező 4 hét elhozza a beteljesülést, a megváltó születését.
emlékezés és várakozás ad tartalmat ezeknek a heteknek, érzelmeink jobban meghatározzák cselekedeteinket, mint más időszakában az esztendőnek. Érzelmeink ünnepi áhítattal töltenek el, amelyet szolgálni, fokozni szeretne a város azzal, hogy számtalan rendezvénnyel ajándékozza meg polgárait. November 27-től várja a látogatókat a Postatéren a város adventi vására. Advent első vasárnapján az ünnepi műsor idén is gyertyagyújtással kezdődik, amelyet a Sárvári Mazsorett Együttes közreműködésével gyújtanak meg 17 órakor. Az ünnepi műsort az Zalaegerszegi Zabszalma Együttes adja a Csillagcsengő címmel. Adventi ünnepség sorozatunk részeként, hagyományainkat folytatva, Mikulás ünnepségre várják a szervezők a legkisebbeket. December 4-én, vasárnap, 15 órától itt a Postatéren, ahol ráadásként 16 órától Farkasházi Réka és a Tintanyúl 50 perces gyermekműsora szórakoztatja a térre látogatókat. Minden bizonnyal maradandó élményt nyújt a család valamennyi tagja számára. A bronzvasárnapi program a gyermekműsor után 17 órakor a Vándorvokál énekegyüttes műsorával folytatódik. Hát ez az együttes Magyarországon már 25 éve működik folyamatosan. Olyan énekegyüttesről van szó, akik elsősorban a Kárpát-medence és különböző európai országoknak a népdalkincseit dolgozzák fel, akkor különböző szakrális és egyházi énekeket. Őket Keresztes Nagy Árpád fogja kísérni többféle hangszeren. Ezen a napon a civil szervezetek közül itt megemlíthetjük a gyertyagyújtó közreműködőnként a Sárvári Szenyor Néptánc Egyesületet. December 10-én este 7-től a Sárvári taggal büszkélkedő Soulwave együttes mutatkozik be. Gócán Gábor basszusgitárosként erősíti a csapatot. A következő ezüst vasárnap, december 11-e lesz. Itt a gyertyagyújtó civil szervezet a Sárvári Fotóklub lesz. Azt nem említettem, de evidens, és aki követte az előző években ezt a rendezvénysorozatot, az tudja, hogy itt a civil szervezetek nem csak meggyújtják a gyertyát, hanem egy kis műsorral, egy kis rájuk működésükre jellemző jegyekkel bemutatják a tevékenységüket. Aztán a kulturális műsort az Apnoe zenekar fogja tartani. Itt főleg a gyerekek figyeljenek. Binde bácsi bundája címmel láthatunk majd egy műsorösszeállítást. Természetesen ez is az ünnepkörhöz fog kapcsolódni. December 12-től 23-áig hétköznapokon a programok 18 órakor kezdődnek majd. Fellép majd a Részfúvós Kamara Együttes, a Tinódi Gimnázium és a Gárdonyi Iskola kórusa, a Sitkei Citera Zenekar, a Pedagógus Női Kar, a Szentpéterfai Koprive Tambora Zenekar, Gerbert Judit és Szabó Krisztina, a Napfénydal és Táncsoport és a Református Dalárta. Emellett a város önkormányzata két ingyenes, szabadtéri koncerttel ajándékozza meg a város lakóit, illetve a hozzánk látogató vendégeket egyaránt. December 17-én, szombaton, 19 órától a Postatéren Balázsi Betti és Varga Feri műsorát hallhatják az érdeklődők. A művész házas pár az Ajándék című almubának gyönyörű karácsonyi dalait adja majd elő, amelyek között hallhatunk feldolgozásokat és saját szerzeményeket is, természetesen ünnepi hangszerelésben. Már egészen közel az ünnephez, december 22-én csütörtökön 19 órától Tóth Vera koncertjére hívunk és várunk minden érdeklődőt. Az énekesnő csodálatos hangja és zenei iránti elhivatottsága garancia arra, hogy ő is ünnepi hangulatot varázsol ide a térre. Aranyvasárnap december 18-án a Fortissimo együttes érkezik a Postatérre műsorával. Kiváló jazz rockot hoznak, amely műfaj Magyarországon talán nem annyira ismert, viszont külföldön annál inkább, hogyha visszaemlékezünk a Chicago vagy a Weather Report együttesekre, nagyjából ezt a vonalat várhatjuk tőlük is. Mindent összenyertek, amit ebben a műfajban össze lehetett, fesztiválokra, versenyekre járnak rendszeres fellépői a művészetek palotájának. Ezen a napon pedig az Aranyvasárnapon a koszorúzó civil szervezet a Nyugdíjas Egyesület lesz, tehát ez is 17 óra, december 18-a. Az egyéb adventi programokról és a Művelődési Központ által szervezett karácsonyi gyermekrajzpályázatról a folyamatosan frissülő sárvárikom.hu weboldalon lehet tájékozódni.
valamint az adventi leporellónk hamarosan elkészül, ez a szokásos helyen elérhető bárki számára, tehát a TDM iroda, az önkormányzat portáján, a művelődési központ épületén belül, valamint a sárvárikon.hu oldalról letölthető PDF formátumban is. A postatéren zajló idei utolsó program december 31-én 22 órakor kezdődik. DJ Rennel retro partival búcsúztatja az esztendőt. Amint láthatták és hallhatták, igazán tartalmas, változatos programokkal várunk mindenkit advent idején. Sokan tesznek azért, hogy a külsőségek mellett igazi élményekkel, örömmel ajándékozhassuk meg a sárváriakat. A javarészt szabadtéri rendezvényeink uralkodó műfaja a zene lesz, változatosságával mindannyian megtalálhatjuk a nekünk igazán tetszőt. Enyém a megtiszteltetés, hogy meghívjam a város minden polgárát az önkormányzat nevében minden rendezvényünkre. Kérem, jöjjenek el minél többen, hisz az együttlét, a közös élmények, a beszélgetések, az egymás felé küldött mosolyok erősítik városunk polgárai között a szeretetet, a megértést, a megbecsülést, amelyre oly nagy szükségünk van. Álljunk meg egy-egy órára az adventi készülődés forgatagában, és lelkünket is kényeztetve várjuk együtt Jézus születését. Kedves nézőink, az idei adventi vásárról sem hiányzik a jótékonysági akció. A sárvári Corping támogató szolgálat aktivistái advent mind a 4 hétvégéjén 17 és 19 óra között várják az adományozókat a postatéren. Ezúttal is egy-egy cipős dobozban adhatják le adományaikat, amely lehet játék, könyv, írószer és édesség. Arra kérnek mindenkit, hogy a becsomagolt dobozra írják rá, hogy hány éves gyermeki lesz az ajándék. A Renault legfrissebb európai normáinak megfelelően teljesen átalakult a szombathelyi Renault márka kereskedés. Európában az elsők között alakítottak ki egy olyan autószalont, ahol az ügyfél interaktívan tervezheti meg álmai autóját, modern, kellemes környezetben fedezheti fel a Renault és a Dacia legújabb modelljeit. A szervizbe érkező ügyfelek is kulturált körülmények között egy kávé elfogyasztása és szabad internet használat mellett várakozhatnak a szalon saját kávézójában. Műhelyünkben 9 javító állással állunk ügyfeleink rendelkezésére. Szolgáltatásaink. Renault személy és haszongépjárművek garanciális és garancián túli javítása, időszakos karbantartás. Egyéb típusú gépjárművek szervizelése. Számítógépes futómű állítás. Gépjármű villamossági javítás. Motordiagnosztika, olajcsere, klímajavítás, töltés, műszaki vizsgáztatás, zöldkártya, eredetvizsga, biztosítási kárügyi intézés. Karosszéria javítás magas színvonalú és jól felszerelt műhelyünkben. Karosszéria fényezés prémium minőségű, sikkelsz festékekkel és 3M segédanyagokkal. Szélvédő üvegjavítása, cseréje. Igény esetén ingyenes mobilitást biztosítunk ügyfeleinknek. A megújult környezet és a számos technikai innováció elősegíti, hogy még magasabb minőséggel tudjuk kiszolgálni meglévő és leendő ügyfeleinket. Autó Baumgartner, Szombathely, Csaba utca 7. November elején folytatódott a Várkapu vendéglő Magyar Borok és Ételek című borgasztronómiai gálasorozata. A 47. ilyen rendezvényt a Márton nap jegyében hozták tető alá. Idén olyan szerencsés az egész, hogy pont Márton napjára esik, és itt jött a gondolat, hogy nem vendégborászt hívunk, hanem Márkus Béla szomeliével egy bemutatót tartunk, és a séfnek a liba ételeivel kombinálva tartjuk a mai gálasorozatunkat. Márkus Béla szomelié kínálatában a Márton naphoz kapcsolódóan zömében az idei év első borai kaptak helyet. Ugye a Márton naphoz számtalan hagyomány
legenda, népi monda kötődik. Hát az egyik a borral kapcsolatos, ugye a másik a libával kapcsolatos. Most elsősorban a borokat témáját érintenem. Ugye általában a szüret augusztus végén, szeptemberben folytatódik, október elejére véget ér. November eleje volt mindig is az az időszak, amikor először megkóstolták a gazdák az új borokat. Ekkora készültek el, ekkora lehetett először megkóstolni őket. Tulajdonképpen ezért is szokták mondani, hogy Márton a bor bírája. Aztán persze viccesen nevezik őt nagy torkúnak, és ugye ilyenkor azért még bőséggel van a pincébe bor, ebből kifolyólag, illetve hát borfolytónak is szokták hívni, hiszen az erjedés befejeztével a hordókba ilyenkor lehet beleütni a dugó. Tehát ez az a történetnek ez a lényeg, amivel kapcsolódik a Mártonnap és az újborok kóstolásának az ünnepe. Hát természetesen igyekeztünk azoknak a pincészeteknek a borait ma estére beszerezni, akik már elkészültek a boraikkal, és hát a fogyasztók megkínálják ezeket. Több borvidékről választottunk borokat, lesz borunk a budai borvidékről, Irsai Olivér a Nyakas pincétől, lesz a Mátrából egy nagyon szép zenit. Természetesen kóstolunk rozét, azt éppen Szekszárról, a Mészáros pincéből, és hát itt vannak ugye már a villányi vörösborok első fecskéi, a Viliántól és a Bok pincétől. Azért kóstolunk egy olyan bort is, ami a tavalyi évből készült. Ez a bor is kapcsolódik Márton naphoz, illetve Márton nevéhez, hiszen ez pannonhalmi apátsági pincészet bora, és mint köztudomású, egészen a 20. századig úgy szólt a fáma, hogy Szent Márton pannonhalma a Várdon mellett született. Ugye a 20. században kerültek elő olyan konkrét bizonyítékok, amelyek egyértelműen igazolták, hogy az ókori Szavária szülötte ez a híres szent ember. A kiváló nedükhöz Kráner Zoltán főszakács készített ételsort, melynek alapanyaga természetesen szintén a Márton naphoz kapcsolódóan a liba volt. Próbáltuk azt megoldani, hogy a libának az összes részét megbemutatjuk a mai este folyamán, tehát szerepelnek a libának a combja, a melle, a belsőségei, a hája, tehát minden egyes fogásba végigkíséri a liba, mint vonulat az ételsor, tehát alapjában a részeitől eltekintve. Marad-e valami az étlapon ezekből? Az étlapon mindenképp szerepel majd a Mártonnapkor a liba ételek, tehát szerepelnek a nyaklevestől elkezdve a liba combig, a klasszikus kedvencek, de lesznek különlegességek, és ami holnaptól indul természetesen. A Mártonnapi desszert pedig stílszerűen a Ludláb torta volt. November első hétvégéjén került sor a sárvári téglagyári tavon a kuglizó goldfish horgászversenyre. Az első helyezett a tóból egyszerre kifoghatatlannak tűnő 35 kilós teljesítménnyel győzött. A város tórendszere a 4,5 hektáros téglagyári tóból, valamint a közel 9 hektáros csónakázó tóból tevődik össze. Ez alkalommal a verseny 20 résztvevője sorsolás alapján foglalta el horgász helyét a téglagyári tó körül a horgász próba reggelén. Aztán csend telepedett a nádas szegélyű vízre. Előkerültek a féltve őrzött kellékek, egyedileg kötött előkék és a hétköznapi fantáziát meghaladó összetételű etetőanyagok és csalik. Színesre festett kukacok, világító giliszták is csatasorba álltak a pontyok kegyeiért. 4 óra elteltével zárult a horgászat és került sor a szákokban összegyűlt halak mérlegérésére, majd az eredményhirdetésre. Ezek a versenyek hozzájárulnak a horgászközösség formálásához, a fogási helyek megismeréséhez és a gyakorlásra, egy-egy új készség kipróbálására is kitűnő lehetőséget biztosítanak, jelentette ki a tó feletti hallgazdálkodási jog birtokosa, a Kinizsi Horgásport Egyesület nevében Tóth Lajos elnök. A szerencsénél a tudás nagyobb mértékkel esik latba a halak fogásakor, szólt a verseny főszervezője Szabó Zoltán. Nagyon jó hangulatban zajlott a verseny. A versenyről kell tudni, hogy most lehetőségünk nyílt itt a sárvári téglagyári tón, a Kinizsi Horgász Egyesület jóvoltából megrendezni egy ilyen baráti fordulót. Alex barátommal összehoztunk egy kis baráti társaságot, és ővelük már rendszeresen hónapról hónapra nyaggatjuk a halakat itt a környező vizeken, és most hála Isten hazai vizen is sikerült egyet pecáznunk, versenyeznünk.
A verseny a sorsolással kezdődik, de úgy tűnik, hogy senkinek se jó az a pálya, amit sorsoltak. Mennyire kell a tó ismerete ahhoz, hogy valaki jól tudjon fogás eredményt elérni? A dolog nagyon sok tényezős, persze helyfüggő is, de aki horgász, az tudja, hogy nagyon sok apró nüansz az, aminek az összessége kell ahhoz, hogy jó fogási eredmény szülessen. A mostani verseny második helyzetje lettél, ahhoz mi kell, hogy a halakat bevonza a horgász? Hát erről többieket kéne megkérdezni, ők mindenféle csalónak kikiáltottak, persze ez nem igaz, nem szerencsém volt. Jó taktikát választottam, működött, hozta a halakat. Akár mekkora a fogott halak mennyisége, azok mérlegelés után visszakerülnek a tóba, mondta az eredményeket ismertető Csóka Alex szervező. A harmadik helyezett 20.430 g fogott súllyal lett Németh Krisztián. Szabó Zoltán úr 20.520 g fogott súllyal, és nagyon kiemelkedő az első helyezett 35.190 g-mal Kósi Zsolt ért el. Azt mondom, hogy ezen a vízen ez egy kiemelkedő teljesítmény. Ilyen 20-25 kiló közé gondoltuk az első 3-4 fogást, 35 kilóban nem gondoltunk. De hála Isten, a halak is, az elnökünk is, aki friss telepítés után rángedett bennünk a vízre, így sikerült ilyen szép eredményeket elérni. Egyébként még a tizedik helyezetti is 10 kiló fölötti fogással büszkélkedhetett. Ezek nagy részt pontyok voltak, vagy milyen szákokba mik kerültek? 99%-ban pontyok voltak a szákba, egy-egy amúr, apró keszek, félék, bodorkák is kerültek kifogásra. Nem szomorú élmény, hogy utána visszaengedi a horgász a halakat a vízbe? Ez egy sportszokás? Országos versenyeken is ez a megszokott, hogy horgászversenyről halat elvinni szigorúan tilos, és aki a sporthorgászattal foglalkozik, az tudja, hogy ilyenkor a halaknak ez a jó, hogyha vissza vannak engedve, kicsit megnyugodhatnak, és legközelebb is legalább ki tudjuk fogni őket. Az eredményes horgászat lehetősége része a város turisztikai kínálatának is. Így a város tervezi, hogy a következő években megkétszerezi a tó vízfelületét, további élményelemekkel bővítve a pihenő övezetet. Sárvári csapat a Nagy Vagy című televíziós vetélkedőben. A TV2 televíziós csatorna hétvégi játékos sportvetélkedőjének november közepén indult szériájában a Sárvári Gárdonyi Géza általános iskola képviseli városunkat. Az őszi szünet első napján lelkes társaság indult útnak a Gárdonyi iskolából az érdi sportcsarnokba, azzal a szándékkal, hogy részt vegyenek az egyik országos kereskedelmi televízió hétvégi játékos sportvetélkedőjében, a Nagy Vagyban. Egy csapattagok voltak Pungorné Haraszti Mónika, bajnok Imre Jómagam, bajnok Borbála és Marcinka Tamás a testnevelési egyetem hallgatói, Tar Fanni, Cselédi Lili, Dávid Kornél, Nagy Benedek, Földi Zalán és Németh Panka. A nagy játékos, bajnok Imre testnevelő tanár fejében már egy esztendeje megfogalmazódott a jelentkezés ötlete. Már tavaly tavasszal gondolkodtunk a vizes Nagy Vagyon, hogy indulunk, de mivel Kecskeméten került megrendezésre, ezért a távolság miatt visszaléptünk ettől a versenytől. Idén ősszel viszont ismét megkerestek bennünket, és az érdi sportcsarnokot jelölték ki helyszínnek. És így a kollégáimmal együtt megbeszélve döntöttünk úgy, hogy megpróbálunk részt venni ezen a versenyen. Tehát a feladatokat megküldték előre, és ezekre a feladatokra természetesen tudtunk készülni. Hát a magunk által összeállított gyakorló csomagban tudtuk a gyakorlatokat gyakorolni itt a Gárdonyinak a csarnokában. Magára a maratoni hosszúságú egésznapos felvételre az őszi szünet első napján hétfőn került sor az érdi sportcsarnokban. A verseny nagyon-nagyon jó hangulatban zajlott, hihetetlen szurkolótáborunk volt nekünk is és minden iskolának, hiszen a feltétele az volt ennek a versenynek, hogy 10 fős csapat mellett egy nagyjából 50 fős szurkolói csapatot is össze kellett állítani és el kellett vinni erre a vetélkedőre. Rendkívül jó hangulatban telt, nagyon érdekes volt a tévés felvétel, tehát ez szerintem mindenkinek egy nagy élményt nyújtott ott. A versenyek nagyon keményen, nagyon koncentrált odafigyelést igényeltek, és mi azt gondolom, hogy a tőlünk telhető legjobbat teljesítettük.
A szurkolótábor szülőkből, pedagógusokból és az iskola tanulóiból állt össze. Korán reggel indultunk Sárváról autóbusszal, illetve autókkal, és mérhetetlen nagy segítséget kaptunk abban, hogy szurkolói plakátok, szurkolói transzparensek készültek. Borzasztóan jó érzés volt az a szeretet és az az összefogás, ami buzdította ezt a kis csapatot, úgyhogy nagyon sokszor hallhatta az érdi Aranyla, hogy hajrá Sárvár, hajrá Gárdonyi. Nagyon szép volt az érdi sportcsarnok, és jó lenne, ha Sárváron is lenne ilyen. Kik voltak a sztár vendégek? Ugye minden futamban volt egy celeb veletek. Az elődöntőben Tápai Szabina volt a celebünk, a középdöntőben pedig Madár Veronika. Itt szeretném megköszönni Sárvárváros önkormányzatának és mindenkinek, aki segített nekünk abban, hogy el tudjunk jutni erre a versenyre, és végig tudjuk csinálni, illetve hogy Sárvár és a Gárdonyi jó hírnevét tudjuk öregbíteni. A gárdonyisok elődöntője december első hétvégén kerül adásba, 4-én vasárnap délelőtt a TV2-n. Ismétlés 10-én szombaton a Super TV2-n. Nagy vagy Sárvár, nagy vagy Gárdonyi, hajrá Sárvár, hajrá Gárdonyi! Labdarúgás és kézilabda. Műsorunkat ma is helyi vonatkozású sporthírekkel zárjuk. A Sárvár FC szombati adászertánk után játszotta a győri Eto elleni NB3-as labdarúgó mérkőzését. Az erről készített felvételünket november 21-én és 22-én, hétfőn és kedden 10 és 17 órától láthatják a sárvári televízióban. Nem élt a kínálkozó lehetőséggel a Sárvárfürdő Kinizsi. NB2-es női kézilabda csapatunk a legutóbbi bajnoki fordulóban a Szomszédvár Celdömök együttesét fogadta. Sárváron ritkán tapasztalt fergeteges hangulatban szépszámú nézőközönség előtt kezdődött az alsóházi vasirangadó. Jobban kezdte a Cel az összecsapást, mint a nagyakarással, ám roppant görcsösen játszó hazaiak, így gyorsan két gólos előnyre tettek szert a vendégek. Ezt követően azonban 4-4-nél egyenlített a Sárvárfürdő. A 10. perc tájékán a vendégek rutinos első osztályt is megjárt kapusa Szabó Hedviga hatoson kívül ütközött a zicserben levő Vajda Virággal, így a hálóért piros lappal kiállították. A Kinizsi azonban nem tudott élni ezzel a lélektani előnnyel, sőt a rengeteg hazai technikai hiba és kihagyott zicser után a 21. percben ismét a Cel vezetett, ezúttal 7-5-re. Az első félidő végjátéka a hazaiaké volt. A támadásoknál jobban koncentráltak, így a szünetben már két gólos, 9-7-es Kinizsi vezetést mutatott az eredményjelző. A második játékrészt azonban megint a vendégcsapat kezdte jobban. Előbb kihasználva egy emberelőnyt egyenlített, majd a vezetést is átvette. Ettől kezdve gyakorlatilag a meccs utolsó percéig mindvégig egy gólos előnyben volt a Cel. Az utolsó percben azonban Horváth Szintia révén egalizált a Sárvár, beállítva ezzel a 17-17-es végeredményt. A feszült hangulatú és olykor durva megmozdulásokat hozó mérkőzés főleg a védekezésről és a kapusok remek teljesítményéről szólt, kár hogy a Sárvár nem tudta érvényesíteni a papírformát, így a nagyon várt győzelem elmaradt. Hát ez egy nagyon nehéz mérkőzés volt. Próbáltam a csapatot lelkileg felkészíteni arra, ami itt ma le fog zajlani. Félig meddig sikerült. Úgy gondolom, hogy védekezésünk az eszméletlen jó volt. Tehát azt mondtam a játékosoknak az öltözőben, hogy az NB1-es szintű védekezés volt. Sajnos a támadójátékunk az mondhatom azt, hogy nagyon gyenge volt. Kaptunk egy hatalmas lelki előnyt azzal, hogy az ellenfélnek a rutinos volt válogatott Győri Etóban nevelkedett játékos a piros lapot kapott, és nem tudtunk egyszerűen élni a lehetőséggel. Nagyon csalódott vagyok, mert számok szerint 14 technikai hibánk volt labdaeladás, és 23 helyzetet hagytunk ki. Tehát ez borzasztóan sok. Annyi támadás van egy fél időben, és ezt a mérkőzést én úgy gondolom nagy képviség nélkül mondhatom, hogy legalább egy nagy különbséggel meg kellett volna nyerni. Sajnos nem sikerült, most dolgozunk tovább. Megyünk Bükre jövő héten, az hasonlóan magas hőfokú mérkőzés lesz. Ha így fogunk támadni, akkor biztos, hogy nem hozunk pontot onnan.
kicsit most a támadó játékra, meg a szintén lelki felkészítésre helyezzük a hangsúlyt kedden csütörtökön az edzéseken. Két hét múlva pedig ismét egy megyei rangadó a körmendel itt. Hát igen, én addig még nem is merek előre gondolni. Az szintén egy borzasztóan nehéz mérkőzés lesz a körmennek a játék stílusa miatt, meg ők most egy nagyon jó felszálló ágban lévő csapat. Nagyon jól csinálják a dolgokat, beérett a kolléga munkája, és biztos, hogy úgy fognak idejönni, hogy a két pontért. De mi azon leszünk, hogy minden csapatnak van egy nagyon rossz meccs a bajnokságban. Ezt reméljük, hogy itt nálunk fogják produkálni, de még nem gondolunk előre, most a bükk a legfontosabb. A Sárvárfürdő Kinizsi november 26-án szombaton 17 órától a Körment csapatát fogadja a Nádasdy iskola tornacsarnokában. Kedves nézőink, műsorunk végén következzenek ismét legfontosabb híreink röviden. A Flex Sárvári üzemében elindították a világ legnagyobb PC gyártója, a Lenovo X86-os szervereinek gyártását. Pályaválasztó napot tartottak a Barabás György középiskolában, a Zalaegerszegi főiskola közreműködésével. Nyílt napra várták a szülőket és a 8. osztályosokat a Tinódi gimnáziumba és szakképzőiskolába. Ciklus értékelő sajtótájékoztatót tartott az önkormányzatban is képviselettel rendelkező hídegyesület. Évtizedek óta nem volt olyan hatalmas és ragyogó a hold, mint amilyennek november 14-én láthattuk. November 27-től december 23-áig kerül sor a hagyományos Sárvári Advent a Postatéren című rendezvénysorozatra. A téglagyári tavon rendezték meg a kuglizó Goldfish horgászversenyt. A TV2 televíziós csatorna Nagy vagy című játékos vetélkedőjén a Gárdonyi iskola képviseli városunkat. Vasi rangadón fogadta a Sárvárfürdő Kinizsi MB2-es női kézilabda csapata a Celdömölki VS-et. Kedves nézőink, Hírek 7-kor című műsorunk november 19-i adását látták. Új pénteki mozaikkal november 25-én jelentkezünk. Új híradót legközelebb november 26-án láthatnak majd. Kérem, tartsanak velünk akkor is, műsorainkat megnézhetik weboldalunkon a www.sarvartv.hu-n, kövessenek bennünket a Facebookon is, a viszontlátásra!